Köszöntöm azokat a nézőket, akik érdeklődnek a könyvek iránt, és még inkább köszöntöm azokat a nézőket, akik kivételesen szakmai könyvek iránt, szakkönyvek iránt érdeklődnek, mert amiről ma beszélgetni szeretnék, beszélgető társammal, akit már az Annoték is YouTube csatorna nézői ismerhetnek, Fazekas Lászlóról van szó, aki informatikához ért, digitális dolgokhoz ért, az érdeklődése is ez, nem egy szakbarbár, sok mindent elolvas és megemészt, de tehát ritkán filozofálgatunk, amikor beszélgetünk, sokkal gyakorlatiasabbak vagyunk. Mindjárt meg is fognak a nézők vele még egyszer ismerkedni. Erről a könyvről van szó, Pogácsa Zoltán könyvéről, remélem, hogy jól látja a kamera, digitális kapitalizmus. Pogácsa Zoltánt nagyon sokat halljuk és látjuk a tömegkommunikációban, hiszen kiváló szakember. Miben kiváló Pogácsa Zoltán ezen a könyvön kívül, amiről most majd beszélgetni fogunk? Kérdezem Fazekas Lászlótól. Ja. Hát Pogi nekem nagy kedvencem amúgy. Azért jó ez a könyv, és igazából azért jó szerintem minden Pogácsa könyv, legalábbis amiket olvastam, az mind nagyon jó kis könyv volt, mert tehát nagyon alapos, igazából minden egyes mondata, vagy legalábbis minden mondani valója megvan rendesen alapozva. A könyv végén nagy irodalomjegyzék van, tehát azon nem lehet vádolni, hogy ő csak úgy a levegőbe beszél, hanem minden amit mond, az megvan alapozva, megvan, hogy ki mondta, miért mondta, és igazából tulajdonképpen csak következtetéseket von le. Tehát alapvetően az ő könyvei tényleg tényekre épülnek. Ö, Látszik, hogy egy ilyen egyetemi ember, aki egy publikáció igényességével írja meg a könyvet úgy, hogy az közben tud nagyon olvasmányos lenni. Tehát tényleg ezek a könyvek legalábbis számomra ilyen lehetetlenek, tehát nagyon hamar át szoktam magam rágni rajtuk. Amiért ez a könyv az összes könyvek közül eddig legalábbis a kedvencem, az ugye nyilván a témája, mert ugye ez technológiáról szól. Én is ugye hát programozó vagyok, meg ugye ilyen technológiai témákban szoktam írogatni. Nyilván csak cikkek, nem vagyok az ő szintjén, de technológia témával foglalkozok én is. Ami még nagyon tetszett, hogy általában, hogyha ilyen technológiai fogalmakat, mint például a blokklánc, vagy a csípek, kapok, ilyesmi, próbálnak valahol definiálni, vagy beszélni róla, akkor általában annak az a vége, hogyha valamilyen szakmabeli ember, akkor olyan valami nagyon ilyen kifacsart definíciót szoktak adni, amit ugye az átlagember nem ért. Ha pedig nem szakmabeli az ember, akkor általában meg sokszor butaságokat, tehát hülyeséget írnak a témával. De Pogács az, hogy nagyon jól meglépte ezt a dolgot. Tehát annak ellenére, hogy ő közgazdász, tehát látszik, hogy ő érti azt, hogy mi az a blokklánc, hogy működik. Nem tudom, hogy valamilyen szaklektorral esetleg átnézette ezt az írást, vagy ő tényleg ezeket érti, de, de, de nem vártam, hogy ő ezt ilyen jól meg fogja ugrani ezt a dolgot, és megtette. Úgyhogy összességében ez egy nagyon jó könyv, ö, nagyon tetszett. Igazából szerintem az igényességét tekintve ez olyan, hogy akár a külföldi könyvpiacon is megállna a helyét. Ráadásul, ugye Zoli annyi nagy emberbe belerugott ebbe a könyvbe, Elon Musk és többiek, hogy igazából szerintem, hogy kijönne mondjuk az amerikai piacon, és esetleg valaki ezt magára venni és megsértődne rajta, az elég hype-ot generálna a könyvnek, hogy akár bestseller legyen. Tehát én a helyében azt tenném, hogy a könyvbevételét arra fordítanám, hogy lefordítson a könyvet, és megmérettessem a nemzetközi piacon. Hát remélem, hogy a kiadója gondolkodik ebben, Okosút kiadó, ha jól látom. Lektort nem látok az impresszumban, de ő nagyon sokat nyilatkozik, nem csak a
közgazdasági vonatkozásokról, hanem az infokommunikációs, informatikai vonatkozásokról is, tehát nyilván ért hozzá. Most egy picit elbizonytalanodtam azért, mert olyan könnyen kimondtam itt a bemutatásnál az elején, hogy ez egy szakirodalom. Hát én annak vettem, én ugye infokommunikációval is foglalkoztam életem egy szakaszában nagyon intenzíven, és ma is megvan az érdeklődés, sőt, és felhasználom azokat a tudásokat, többik között azt is, ami ebben a könyvben van, néha kritikai éllel használom fel, ami ebből az infokommunikációból következett. Tehát én azért szakirodalomnak olvastam, nem csalódtam ebben egyébként, mert szakmailag benne van az is, ami kell, az újdonságok is, és a vitapontok is, de merem ajánlani a laikus olvasóknak, még egyszer mutatom a könyvet, hát egyrészt már a nyelvezete kiváló, tehát olvasmányos, olvastatja magát, nehéz letenni, nincs tele szakkifejezésekkel, csak néhányal, azokra simán rá lehet keresni a Google-ban, és megtudja a laikus is, hogy az miről szól. De az összefüggéseket különösen jól meg lehet érteni, tehát mondjuk félig állítom most már így pár perc után, hogy szakirodalom. Jó lenne egyébként tudni, hogy ő minek szánta szakirodalomnak, vagy pedig egy széles körben publikálandó összefoglalónak. És hát valóban engem is érdekelne, hogy egy Elon Musk meg a többiek azok mit szólnak hozzá ott a tengeren túl, akik az állításokhoz, akik ugye kiváltják azt a helyzetet, amit az ember kritikusan szemlél alkalomattán. Tehát mondjuk nem kell csak kritikusan szemlélni, egy remek összefoglaló. Tehát ennek így örülök. Hát vannak vitapontok benne, amivel vitatkoznék alkalomattán, mert általánosságból igen, nagyon jó. Van egy-két olyan része, hát én mondhatom, amihez kevésbé értek, tehát a kriptovalutákra vonatkozó része például, amihez nem is nagyon tudok hozzászólni, mert teljesen általános műveletlenségem van ebben a témában, tehát felületes a tudásom róla. Erről te többet tudsz, szerintem, mert neked meg ez a nünükéd, ugye, az egyik nünükéd a A sok közül kriptovaluták. így van. Igen, tehát te jobban tudod, hogy mennyit tesz hozzá az eddigi tudásunkhoz, vagy mennyit veszel belőle. De alapjában a témái azok jó összefoglalók. Az én gondom a digitális kapitalizmus fogalommal és annak a tartalmával van, az teljesen nyilvánvaló. Hát mivel mindjárt a könyvnek a címével, ugye? Tehát nem véletlenül ez lett a címe a könyvnek, de erről majd biztosan beszélünk. Te mennyire tudsz azonosulni a könyvben meghatározott tartalommal? Tehát, vagy mennyi vitapontod lenne, mondom a kriptovalutákban biztosan, hiszen abban ismerem a véleményedet, de milyen vitapontjaid lennének? Vagy azt mondod, hogy fölteszed a kezed, mert ezt tartalmilag akár te is írhattad volna, de hát nyilván még sok minden más is kell ehhez, hogy egy ilyen könyvet az ember meg tudjon írni, és ez a sok minden más, ez mind jellemzője és birtokában van Pogácsa Zoltánnak, ezért ő írta a könyvet. Hát tehát alapvetően ö, amiket a Zoli mond, azokkal én egyet értek, de tehát megfelelően kiegészítve ezeket. Tehát igazából én régebben ilyen mondjuk nagyon techno-optimista voltam. A Zoli könyve jó arra, hogy kicsit visszahúzza az embert, de szerintem ő már a dolognak a túloldalán van. Tehát, hogy majd, hogy nem az a könyvnek az álláspontja, hogy a technológia rossz. Amit ezek az emberek csinálnak, az rossz. És azért ez a dolog szerintem nem ennyire fekete-fehér. Tehát ha már ugye említetted a kriptovalutákat, akkor mondjuk, hogyha csak ezt a részét kiemeljük a könyvnek, ugye ő nagyon kritizálja a kriptovalutákat, ugye főleg a bitcoinról beszél, ugye az tudva levő, hogy ez csak egy kriptovaluta sok közül. Tehát a bitcoin, ugye, ami nagy probléma vele, hogy hatalmas számítási kapacitást igényel a bitcoinnak a működtetése, tehát tényleg már ilyen
országnyi energiát égetnek el, aminek nagy ugye az ökológiai lábnyoma is, és igazából tök fölösleges az egész. Igazából mindenki az ökológiai lábnyomról beszél, de ami nekem programozóként igazán fáj, az a sok elégedett számítási kapacitás, hogy ezt a sok számítást használhatnánk mondjuk rákkutatásra, vagy önmesterséges intelligenciát bányászhatnánk, vagy ilyesmi, tehát hogy ez elpazarlódik. Tehát látható, hogy azért a bitcoin az nem egy jó megoldás. Rögtön hozzátenném, hogy vannak más megoldások, például az Ethereum blokklánc, az egy más módon működik, nem fogyaszt olyan sok számítási kapacitást, energiát sem, tehát ö, ott már szerintem elképzelhetőek, hogy vannak olyan use case-ek, amik tényleg hasznosak lehetnek. Ö, Mondjuk magára az egész kriptoszférára elmondható, hogy ott ugye volt egy ilyen nagy boom, és mindenki mindent kriptóval, meg blokklánccal akart megoldani. Nagyon sok olyan dolgot, amihez vagy nem kellett ez az egész, tehát hogy meg lehetett enélkül is oldani. Voltak jó ötletek is, amihez viszont nem sikerült jó community-t kovácsolni, tehát azért váltak teljesen használhatatlanná, meg voltak ilyen direkt átverések is, tehát a kriptót már nagyon sokan berakják ebbe a skatujába, hogyha valamilyen kriptóval kapcsolatos, akkor az rögtön átverés pont. De azért szerintem nem ennyire fekete-fehér. A másik az, hogy ami az egészből kipottyant, az a blokklánc technológia, ez megint egy nagyon hasznos dolog. Tehát arról van szó, hogy építettünk úgy közös adatbázisokat, hogy közben nem kell a többi félben megbíznunk, és azért vannak ilyen helyzetek. Például akár, hogyha akarnánk szervezni mondjuk egy digitális online szavazást, tehát azt mondanánk, hogy átraknánk a szavazást ugye a online térbe, akkor ugye rögtön, hogy és kifutassa a szervereket. Hát ugye abban meg kell bízni, de hát és azt csalhatna meg ilyesmi. De a blokklánc technológián nincs ilyen, tehát ott akkor megosztjuk az egészet, és akkor nem szükséges a bizalom. Tehát a bitcoin maga szerintem se jó, mondom nekem is fáj a szívem, az sok elégedett számítási kapacitás ért, és ezzel, tehát a bitcoin ugye egy ilyen alternatív pénzként született, a meglévő pénzrendszer alternatívájaként, és ezzel állítja szembe Pogácsa Zoli azokat a újszerűen közgazdasági elméleteket és elméleteket igazából, mint a modern monetáris elmélet, a szuverén pénzelmélet, a digitális jegybank pénz, és ilyen hasonló dolgok. Most ebben nem akarok belemenni, mert akkor tudom órákig beszélgethetnénk, ez külön beszélgetés, megér akár egyenként ezek a témák, és neki vannak is nagyon jó podcastjai erről, amiket nagyon tudok ajánlani másoknak, amik, amik egy ilyen sokkal jobb gazdaságot és egy sokkal jobb, sokkal optimálisabb pénzrendszert vázolnak elénk, csak amire nem nagyon tért ki szerintem az Oli, hogy ennek a alapfeltétele az egy tökéletesen működő állam. Tehát az, ami ugye az embereknek az érdekeit képviseli, és abszolút ezt érvényesíti, és egy tökéletes működő állam működtetett egy tökéletesen működő pénzt. Csak ugye a bitcoin pont azt hozta létre, amikor volt ugye a 2008-as gazdasági világválság, akkor ugye az emberek nek a bizalma megrendült a pénzben, és ezért hozták létre a bitcoin. Tehát igaz, hogy a bitcoin az egy rossz megoldás lett erre a problémára, de amiket ugye Zoli javasol, azok hiába lennének jó megoldások, hiányzik hozzá ez a tökéletesen működő állam. És azért, hogyha bárki a szívére tesz a kezét, csak egy politikust ugye, hogyha tudnánk mondani, akire rábíznánk egy ilyen pénzrendszernek a full kontrollját, mert például a modern monetáris elmélet az azt mondja, hogy az állam az nyomtathat akármennyi pénzt, és hogyha ez jól van elosztva, akkor ezzel társadalmi hasznos dolgokat finanszírozhatunk. De hát, hogy lesz meghatározva az, hogy mi társadalmilag hasznos. Tehát azért mondom, hogy én nem csodálkozom azon,
hogy a bitcoin az fölbukkant, nem egy jó megoldás, vannak fejlettebb alternatív megoldások, és én nem gondolom, hogy az egy lejátszott meccs lenne, hogy föl tudunk-e építeni tökéletes államot, vagy pedig alternatívát kell keresni. Tehát azért mondom, hogy ezek a dolgok az én számomra kevésbé ilyen feketék-fehérek. Zoli sokkal sarkosabban, tehát utasít el dolgokat, vagy mond. Tehát ez az, amiben például a véleményünk nem egyezik. Neki megvan hogy fogalmazzam, a realitás érzéke közgazdászként. Az látszik ezen a könyvön is, meg az eddigi munkáin is, meg a podcastokon is látszik. Azért egy közgazdász az jó, hogyha két lábbal a földön áll. Tehát vannak más szakterületek, más szakmák arra, főleg a politikai térfélen, hogy álmodozzon az ember, de ő azért viszonylag reálisan látja. Hát sarkos véleménye van. A digitális kapitalizmus lett ennek a könyvnek a címe, és azon gondolkodtam, hogy erről most hogy beszélgessünk itt, mert ez tehát 100 évig beszélgethetünk a kapitalizmusról, vagy 200-ig, vagy 300-ig, amióta létezik, ki mit gondol, hogy indult, de nem vagyok kibékülve, és érdekelne, hogy te ezt hogy látod a digitális jelzővel a kapitalizmus mellett. A kapitalizmus egy berendezkedési rendszer, rendben van, de miért kellene külön a digitálisra egy új rendszert felállítani? Mert hogy mi a digitális, mi a digitalizáció, mik ezek az eszközök, az a tudás, ami a te birtokodban van, hogy programozol, meg hasonlók. Vagy az internet például. Az internet egy közmű. Én ezt mondom 1998 óta, akkor mondtam egy ilyen e-business konferencián, és kevés híján megköveztek, hogy ezt a szentségtörést, hogy a nagybetűvel írt internet, ugye a Wordben valahogy ezt a nagybetűt állították be, hogy a mi internet az nagy kezdőbetűvel, és így meggyalázni. De ma más is így nevezi, hál' Istennek. Hát az is csak egy közmű. Na most mindaz, amit a digitalizáció kínál, egy kapitalista berendezkedésben, mert ugye most kifejezetten erről beszélünk, az tényleg nem több egy egyszerű jelzőnél, de ezért nem kellett egy új gazdasági rendszert felállítani. Ahogy az internet egy közmű, a digitális eszközök használata egészen az AI-ig, gondolom, az beépült ebbe a rendszerbe, hol előre viszi a fejlődést, nagyobb gazdasági eredményeket ér el általa az ember, hol hátráltatja, ez is benne van. De mi ebben az új, miért lenne ez egy új rendszer? Kommunizmus, szocializmus, kapitalizmus, digitalizmus, vagy szóval nem tudom, hogy micsoda, ebben vitatkozok, most egy picit elhumorizáltam, de azért tényleg nem annyira humoros. Ebben lenne vele egy kicsit vitám. Tehát te hogy látod, ez egy annyira eredeti, annyira új rendszer, amit a digitális fejlettség, a digitális fejlődés, a digitális eszközök szolgálatba állítása hozott? Ö, Nem tudom, erről őt kéne megkérdezni igazából, hogy, Hát igen, hogy, szerintem is, de az is érdekel, hogy hogy ezt, mit ezt gondolsz. egy, ezt egy, most ezt egy külön ágnak veszi. Én szerintem a kapitalizmus az kapitalizmus, minden területen kapitalizmus. Ő szerintem csak arra utalt, hogy ennek most a digitális technológiával kapcsolatos részét fogjuk górcső alá venni, de igazából a kapitalizmus minden területén ugyan, ugyanígy működik. Ami igazából a kapitalizmussal magával kapcsolatban egy nagyon érdekes, legalábbis számomra meglátás, az az, hogy ő azt mondja, és tehát így is van, hogy igazából ugye az iskolában, közgazdaság órán mindig azt tanultuk, hogy a kapitalizmus az kb. A laikus embernek az egyenlő a szabad piaccal, tehát hogy ugye az, hogy szabadon kereskedhetünk, az a kapitalizmus. És hogy igazából
a Zoli azt fejtegeti, és ebben igazából egyet is tudok vele érteni, hogy, hogy korán sem erről van szó. Tehát ez csak ez ilyen látszat, és igazából ilyen oligopóliumokat építünk. Tehát, és ez amúgy következik ugye Varabási Albert László hálózatelmélet könyvéből, ugye ő ott már tisztán ilyen hálózat elméleti módon ugye bizonyította, hogy, hogy vannak ilyen jellegű hálózatok, ahol az egyes csomópontok egy idő után folyamatosan csak nőnek, és a kicsik pedig elpusztulnak. Tehát, hogy a gazdaság is egy ilyen valami. Tehát, ha, ha olyannak szeretnénk a kapitalizmust, aminek az emberek fejében van, akkor pont, hogy ugye sokan mondják, hogy majd a kapitalizmus láthatóan keze, majd beállítja dolgokat, tehát hogy aki szélsőségesen gondolkodik erről, hogy nem is kell az kapitalizmus kontrollálni. Amit ugye a Zoli mond, meg pont az jön le, hogy sokkal nagyobb kontroll kéne. Tehát ezeket a oligopólumokat folyamatosan bombázni kéne, hogy megmaradjon a verseny. Csak ugye megint ugye visszajutunk oda, hogy ez kinek a feladata, ugye az állam feladata lenne, az állam az pedig ugye gyakorlatilag már betagozódott a, a gazdaság alá. Tehát megint oda jutunk vissza, hogy itt alapvetően azért beteg a kapitalizmusunk, mert beteg a demokráciánk. És igazából mondom, nekem kicsit ez hiányzott, de talán ez nem is közgazdasági téma, azért nem annyira tért ki rá az Zoli, de mondjuk erről én például nagyon szívesen meghallgatnám a véleményét, hogy amúgy erről mi a véleménye, vagy hogy lehetne a demokráciát megjavítani, vagy van erről véleménye, mert enélkül ugye nem működik, és tehát kihúztuk a szőnyeget a összes dolog alól, amiket ő fölvázolt megoldásként. Hát ez az alap. Igen, mert nem egy légüres térben létezik, akármilyen kapitalizmusnak is nevezzük. És sok az összefüggés ugye a döntnökökkel, a politika világával. Mire lehet használni egy ilyen összegzést, ami ebben a könyvben megfogalmazódik? Hát Mi adja a legnagyobb hasznosságát, azon kívül, hogy élvezet olvasni? ezt akartam mondani, nekem a legnagyobb hasznossága az volt, Az. hogy nekem nagy élvezet volt ezt olvasni. Um, azért, tehát ebben a könyvben, tehát szerintem sokat tud alakítani az emberen, tehát nekem is azért sokat változott a gondolkodásom, nem csak most ettől a könyvtől, hanem már régóta követem a Zolinak a munkásságát, tehát amiket ő mond, tényleg, tényleg, tehát sok ilyen ilyen előítélet, vagy nem tudom, pozitív előítélet van az emberekben dolgokról, tehát ugye vannak ilyen Harari szavaival élve ilyen modern mítoszaink, mint tudod, a harmadik kisfiú, aki nincs telenből hirtelen techmilliómossá vált, hogy ezek azért nem így mennek, tehát hogy, hogy ezek között a nagy tech cégek mögött azért nagyon komoly ilyen befektetői körök vannak, és a legviccesebb az egész, hogy ezek átfedik egymást. Tehát az egymással konkurens cégeknek is ugyanazok a befektetőik, és végig is az egész fölött van egy ilyen elit, akik kicsit így legóznak a dolgokkal, de tulajdonképpen ugyanúgy a tőke van, tehát hogy ebben az egész rendszerben a maga a tényleges technológia, az innováció, meg az emberek, akik ezt kitalálták, meg akiké tulajdonképpen az érdem lenne. Tehát sok ilyen példát föl is hoz ugye a Zoli, hogy mit tudom én, most nem tudom pontosan, de hogy valamilyen technológiai találmány, ami megváltoztatta a világot, vagy ilyesmi, hogy őnek a nevéhez fűződik, senki nem tudja, hogy ki az. Ellentétben Elon Muskot ugye mindenki ismeri, ő semmit nem talált ki. Elon Musk egy dolgot tud nagyon jól csinálni,
baromi jó storyteller, tehát hogy el tud ilyen izéket, ilyen mítoszokat tud generálni, és azt nagyon jól el tudja adni, és ezzel nagyon jól össze tudja rántani a nagyon okos embereket, mérnököket. Tehát amit ugye a SpaceX-nél megcsináltak, nem a Elon Musk épített rakétákat, de össze tudott rántani egy ilyen teljesen megvalósíthatatlannak hit projektre olyan tudáshalmaz, hogy mérnököket, akik ezt megcsinálták. Úgyhogy ha már itt tartunk, ugye Elon Musknak, tehát Elon Muskot ugye Zoli szeret nagyon ekézni, és nagyon sokan szeretik nagyon ekézni, és ahogy látom a Twitteren a ténykedését, nekem is egyre inkább az a véleményem róla, hogy valószínűleg egy ilyen elviselhetetlen ember lát, nem akarnám főnökömnek, hiába tisztelem mondjuk a munkásságát, amit mondjuk a Neuralink, a SpaceX, amit Teslával ugye csinált, valószínűleg egy elviselhetetlen pszichopata tényleg ember lehet az életben, de azt nem mondanám, hogy nincs jó oldala. Tehát tehát ez például, hogy összerántott ilyen tudást, és abból kibukik valami. Tehát szerintem amit mondjuk a Teslával elért, hogy most már kezd az ilyen büdös benzingőzt kipufogó autók kezdenek ilyen cikik lenni, és hogy ilyen trendet csinált az elektromos autókból, ugye nem csak a Tesla nem követte, más is, hogy egyáltalán egy kis reklámot csinált a tiszta energiának, annak, hogy ez ilyen trendi dolog legyen. Amit amit a Neuralinknál csinálnak, az nekem nagyon tetszik. Öm, tehát hogy most ugye azt hiszem egy, vagy lehet, hogy már két embernek építettek ilyen csípet az agyába, és aki teljesen nyaktól lefele le van bénulva, tud ugye kommunikálni, és később állítólag most kaptak valamilyen FDA engedélyt valami megoldásra, amivel a vakságot lehet gyógyítani. Úgyhogy ezek szerintem jó dolgok, és amit a SpaceX-nél csinált, tehát ott is alapvetően a rakéták újrafelhasználhatóságáról van szó, tehát az, hogy az űripar az fenntartható legyen, tehát alapvetően ez is egy jó dolog, annak ellenére, hogy ugye Elon Musk maga nem biztos, hogy egy jó ember. Most nem tudom, definiáljuk akárhogy is. Nem is az embersége az, vagy hogy nem eléggé emberséges, ami zavar engem ezzel az emberrel kapcsolatban, és nagyon sarkos véleményem lesz, majd mindjárt mondom, hogy én hogy jellemezném ezt az urat. De nem is az a probléma, hanem hogy jobb célok érdekében is ki lehetne fejteni ezt az energiát, ha ő valóban humanista lenne, és ezzel az indítatással csinálná. Tehát jobb, sokkal több ember számára hasznosabb, és megfelelő szerénységgel, mert mondjuk engem például az is zavarna, hogy ilyen orvosi, vegyük ezt a csípbe ültetés, nyilván kísérleti fázisban van, nehogy már egy ilyen laikus döntsön róla. Márpedig az ő esetében mindig ő a döntéspont, ez látszik. Tehát ahogy én látom, ember nincs körülötte. Már nincsenek jele, hogy bárhol kontrollt szabnának elé. Itt orvosi dolgokról szó van, embereket fölküldenek az űrbe. Egy háborúba beavatkozik, lám az a példa az orosz-ukrán háború elejéről, amikor egy hadműveletet, egy nagyon fontos hadműveletet nem tudtak végrehajtani, mert egyszer csak azt gondolta az Elon Musk, hogy akkor ő most lekapcsolja az internetes lehetőséget, és az ott az egyetlen kommunikációs csatorna, amin ugye egymással tudtak kommunikálni a különböző katonai szervek és emberek, és el kellett halasztani, vagy hát kész, nem lehetett megcsinálni azt a hadműveletet. És mi volt az ő indoka? Hogy szerinte az nem jó. De hogy kinek, miért, Oroszországnak igen, azóta tudjuk, hogy barátkozik
beavatkozik a politikába. Mondjuk ez még a jobbik, hogy a politikába avatkozik be, mint amikor orvosi döntéseket hoz, orvosi szaktudást igénylő döntéseket hoz, meg hasonlók. Tehát az egyik problémám az ez, az ilyen, nincs egyedül a világban Elon Musk ebben a dologban, csak ő a leggazdagabb ember, és neki van a világon pillanatnyilag, és neki van a legtöbb pénze ilyenekre, de nem ő az egyetlen, tehát az ő gondolkodásmódjukkal ez a problémám. Ami az Elon Muskot illeti, és a véleményemet lehet meg fognak kövezni ezért a nézők, úgy, mint annak idején, hogy az internetet közműnek neveztem, de akkor is így gondolom, hogy az egyik legkártékonyabb ember a sok jó mellett a ma élő emberiség 8 milliárdból ma élő, valóban befolyásos és minden eszközzel rendelkező ember között, az az Elon Musk. És azért, mert nem tudja a személyiségét megtagadni, nem is akarja egyébként, nincs körülötte kontroll lehetőség, és olyanokba dönt, és avatkozik be, és élethalál ura. A csipbeültetés ilyen. Olyan, amiben nincs elegendő ismerete, nincs elegendő tájékozottsága, és még egyszer mondom, nincs körülötte kontroll. Tehát azt mondom, hogy jó, hogy ilyen típusú emberek is vannak, akik a pénzüket jó célra fordítják, vagy tudjanak visszavonulni a szakmaiságtól, vagy ami szakterülethez ő ért, akkor abba szóljon bele. Ha a Tesla autókhoz ért, akkor abba szóljon bele, fogalmam sincs, hogy érte hozzájuk. De olyanban ne döntsön ő, amely ismerettel ő nem rendelkezik, nem képzett benne, és embereket érint. De hogy a pénzét jó célokra adja, az remek. Tehát nekem ilyen problémáim vannak, nem is biztos, hogy kellően plastikusan mondtam ezt el. Nem a kedvencem az Elon Musk, de ezt pontosan tudjátok a környezetemben. Nem nagyon tud ő jót tenni most már, abban a fázisban vagyok én vele, hogy nem annyira tud ő jót tenni, hogy megváltozzon a véleményem róla. De persze kellenek azok az emberek, akik valamit megőriztek az emberségükből, dacára annak, hogy akkora pénzes zsákokon ülnek, amikor a zsák nincs is, és elegendő hely sincs, hogy azokat a pénzes zsákokat elhelyezzék, mert hát ez egy megfoghatatlan gazdagság, ugye, amivel ő rendelkezik. De valahogy éppen mert ilyen szubjektívek és karizmatikusak, igen, hát az emberek képesek leborulni az ilyen típusú emberek lába elé. Mondjuk engem az is befolyásol nyilván ebben az értékítéletben az Elon Muskot illetően, hogy amikor írtam a Google történetéről szóló könyvemet, akkor én mondjuk úgy, hogy nagyon megismertem, persze a határokig nyilván, a Larry Page történetét. Sergey Brin is, de a Larry Page-et, mert valójában a Google az neki köszönhető, és az ő életpályáját, és azt, ahogy ő eljutott a Google keresőnek a gondolatáig, ugye, hogy az embereknek jót tenni, és hogy nem engedéssel nem fogja engedni, mint jogtulajdonos, hogy fizetőssé tegyék a keresőt. Abban minden tudás, kultúrkincs, amit az emberiség elraktározott a története során, abban benne van és benne is legyen. Megjegyzem, a szerzői jogokat, az lazán átlépik ők is, tehát ez sem helyes, de egyébként ne kérjenek ezért pénzt, ez mindenkié legyen. Hát én nem találtam ilyen gesztust az Elon Musknál, vagy nem tudom, csak figyelmetlen vagyok. De egyébként jó, hogy mondom, hogy léteznek ilyen emberek, de van ilyen is, mint a Larry Page példája van az Elon Muské is, és van azok példája, szerintem ők vannak többen, akik nem igazán akarják a vagyonukat ilyen közcélokra felajánlani, vagy ilyen kutatásokba, fejlesztésekbe fektetni. De én szerintem ők vannak a legtöbben, a csendes milliárdosok Magyarországon ugyanúgy, mint a világ szinten. Szóval ebben nem tudok azonosulni. Ezzel együtt jó ezt leírni, meg olvasni, meg minden. Elismerem a baromságok mellett, ahogy szoktunk fogalmazni ezeket a jó dolgokat is, de agyilag nem tudom fölfogni, pedig személyes márkaépítéssel foglalkozom, nem tudom fölfogni, hogy mitől esnek úgy hasra
az emberek, amikor ez az Elon Musk megjelenik, és bármit csinál. Hát tudom, hogy karizmatikus, de akkor is. Tehát ezt egyszerűen nem tudom megfejteni. Lehet azért, mert neki például nincs szüksége az ilyen emberre, mint én, aki a személyes márkákkal foglalkozik, és meg tudja azt teremteni. Hát nem tudom. Nehéz ügy ez. Egyébként is a transhumanizmussal foglalkozik a könyv is, arról is beszélgettünk már, amikor még nem voltunk ilyen mikrofon és kamera közelségében, hogy azt hogyan is értékeljük. Te hogyan értékeled? Az a rész a kedvenced? Hát igen, tehát nekem a transhumanizmus eleve a szívemnek nagyon kedves téma, ugye az előtti videónk az pont a kedvenc könyveimről szólt, és ugye ott a kedvenc könyveim közül is a legkedvencebb az Ray Kurzweilnek ugye a Szingularitás küszöbén című könyve, ami pontosan erről szól, tehát hogy válik majd az emberiség egy ilyen digitális valamivé. Ugye arról van szó, hogy nagyon dióhéjban, hogy Kurzweil is azt jósolja, meg ugye a transhumanisták is azt mondják, hogy a mesterséges intelligencia el fogja érni az emberi szintet, és, és ennél tovább menve, tehát a transhumanizmus azzal is foglalkozik, hogy az embert is ugye terjesszük ki, és, és toljuk ki a határait. Ide tartozik az is, amit aktívan kutatnak, hogy lehet az emberi élettartamot megnövelni. Tehát erre cégek vannak, a Szilíciumvölgyben nagy pénzekkel támogatják, de ezen túl azt, hogy hogyan lehetne az embert összeolvasztani a technológiával, és akkor végül, hogy válhatnánk vele teljesen egyé. Tehát ugye Ray Kurzweil ott a könyve végén már olyasmikről ír, hogy majd ilyen eldobható testeink lesznek, mert igazából ilyen digitális formában fogunk tovább élni. Ugye valakinek ez egy ilyen a legrémisztőbb rémálom, amit el lehet képzelni, valakinek pedig a legszebb utópia. Én az utóbbi A kapszuládra akart célozni? igen. Tehát, hogy alapvetően ugye, tehát, múltkor hallottam egy ilyen hasonlatot, hogy a transhumanisták azt akarják, hogy az emberek majd ilyen agyak legyenek ilyen dobozokba, és akkor az ilyen szar élet lesz. De Szép példák. én meg inkább azt látom, hogyha el tudjuk dobni a fizikai testünket, meg a fizikai korlátokat le tudjuk győzni, akkor az ugye azt jelenti, hogy a lélek meg a szellem az maximálisan ki tud teljesedni. Tehát onnantól kezdve nem fog semmi korlátozni. Illetve ugye amiről ugye Elon Musk is beszél, hogy ilyen interplanetáris fajjá kell válnunk, hogy hódítsuk meg a Marsot, és akkor oda is legyenek kolóniák, meg minden. Tehát, hogy igazából ez is egy ilyen technológiailag majdhogy nem megléphetetlen feladatnak tűnik, hogy csak a mellettünk lévő szomszédos bolygót meghódítsuk, mert ugye annyira macerás a testünket életben tartani, az űrben kilőni, az űrbe a hatalmas tömeget ugye ki kell vinni, ugye kajáltatni kell mindent a életben tartó rendszerek, meg akármit, tehát hogyha elindulnánk valami ilyen csillagok felé, akkor oda ilyen generációs hajók kellenének, ahol ugye családok élnek, és akkor folyamatosan ugye újra termelődik a legénység, komplett bioszféra, meg minden. Na most, hogy fel tudnánk tölteni az agyunkat, akkor elég lenne egy kis konzervdoboz, amit egy ilyen napvitorlával kilövünk, addig ugye le van állítva az egész, és amikor megérkezik az ott, mit tudom, csillagrendszer, mit tudom én, 100 000 év múlva, akkor ott újraindul az egész, és akkor elkezdheti építeni magát az emberiség. Tehát én úgy látom, hogy a mostani tudásunk szerint igazából ilyen intergalaktikus ö, fajjá csak akkor válhatunk, hogyha meglépjük ezt a dolgot, tehát tényleg ilyen digitális lényekké válunk. Öm, Ezzel kapcsolatos még ugye a techno-optimizmus, aminek ugye a transhumanizmus egy része, de ugye a techno-optimisták jellemzően azt mondják, hogy hagyjuk ezt a fenntarthatóságon való aggódást, mert a technológia megoldja ezeket a problémákat. Tehát ebben
viszont, viszont azért nem tudok így maradéktalanul hinni. Tehát az én meglátásom is az, hogy valahol az emberiségnek a céljának azt látom, amit a transhumanizmus mond, viszont nagyon fenntartásaim vannak azzal kapcsolatban, hogy ezt el tudjuk érni addig, mielőtt a társadalom összeomlana, és az egész emberiség is. Hogyha ugye egy szinten összeomlik, akkor ugye soha nem fogjuk elérni. Úgyhogy, úgyhogy ezt a kettőt vagy balanszba kéne kezelni. Tehát én tehát egyetértek, amikor azt mondja Pogács, az Zoli, meg a többi ilyen mondjuk ökológiai közgazdászok, vagy akik ugye az ő oldalán állnak, hogy tehát a növekedést azt abba kell hagyni, valamiféle ilyen nem növekedő pályára kell ráállítani a világot. Ugyanakkor én ennek az oltárán nem áldoznám fel a technológiai fejlődést. Tehát valahogy úgy kéne nem növekednünk, hogy közben megtartsuk a technológiai fejlődést, és kettőnek vagy balanszba kéne lennie, és akkor megtalálhatjuk azt a kis vékony utat, amin az emberiség túlélhet és elérheti majd ezt a szintet. Szerintem a helyén kellene kezelni a technológiai világ nyújtotta megoldásokat, illetve hogy maga a technológiai fejlődés, ez egy eszköz. Ez a problémám egyébként, hogy kapitalizmus vagy digitális kapitalizmus. Nem, kapitalizmus, ahol most ebben a pár évben, egy-két évtizedben szerintem a digitális eszközök játsszák a főszerepet, és felgyorsították a fejlődést, de hát jól kellene a mindennapjaink szolgálatába állítani, de itt nem ez történik. Ez a baj, és ez pedig már a döntnökök, hát úgy, mint a politikusok nyilván, a társadalom vezetői feladatköre, meg kötelezettsége lenne, de ennek jelen nincs. Én most nem Magyarországról beszélek, hanem a világon, mert ugyanis az alapvető logika az nem változott, hogy miért, mi a cél, miért létezik a gazdaság. Szerintem nem azért, hogy betevő falatot adjanak az embereknek, hanem azért, hogy a megtermelt javakat igenis profittal. Tehát az érték az nem az, hogy az emberek életben maradtak, akik kenyeret kaptak, meg cipőt a lábukra, meg minden, hanem az a profit, ami keletkezett azoknál, akik ezeket a tárgyakat előállították. Tehát a logika még mindig, ez most rettenetesen sarkítottam, és mindenféle tudományos körülírást mellőztem ebben természetesen, tehát ez, ez nem egy szakirodalomban nem illik, és szakirodalomhoz nem illik, ahogy megfogalmaztam, de ez egy alapprobléma. Na most megállítani a fejlődést, bár én is vagyok időnként ilyen idealista, mint a könyvben is, nem lehet megállítani a fejlődést, sem az eszközökét, sem az ember fejében lévő, ott csak változásnak nevezzük, nem fejlődésnek. Jó esetben az a változás, az a fejlődés irányába mutat, de ez nem mindig van így. Azt nem lehet megállítani. Tehát megrendszabályozni most akár az AI-t is lehet, és most kellene, mert tényleg el fog szabadulni az AI fejlődés, akkor már megint nem lehet olyan kontroll alá vonni, amilyen alá kellene. De ez az embernek a dolga. Mi akadályozza az embert? Válasszon olyan vezetőket, és akkor visszatértünk ahhoz, amit te is mondtál, hogy hát egyfajta demokrácia állapotra van ehhez szükség. De hát olyan vezetőket kell választani az országok meg, ha kell a világ élére. Nem tudom, hogy lesz-e valaha ilyen világkormány. Ugye a fantasztikus irodalomban, tudományos fantasztikus irodalomban már majdnem mindegyikben van ilyen világkormány, ez klassz kis mesevilág. De egyébként miért ne valósulhatna meg? Tehát igen, ahhoz másfajta berendezkedés kell. De egyelőre én attól tartok, hogy jobb nincs, mint az a fajta látlelet, amit a Pogácsa Zoltán ebben a könyvben is megállapít, méghozzá nagyon, tényleg nagyon olvasmányosan, úgyhogy tényleg merem ajánlani, nem csak informatikus végzettségű, meg egyetemi kandidátus, vagy tanár, vagy nem tudom milyen közgazdászoknak, mert az egy másik szint, ők is értik ezt, ami ebben a könyvben van, és jól tudják olvasni, de hétköznapi embereknek is hasznos lenne.
hogyha ezekkel az összefüggésekkel megismerkednének. Csak megint csak attól tartok, lehet én akkor nem az optimisták, hanem a pessimisták közé tartozom, hogy nem lesz jobb tőle a világ. Igazából nincs nálam a bölcsek köve, hogy megmondjam, hogy mitől lenne jobb a világ. Olyan gondolatokat tudok mondani, amelyek totál evidensek, már évtizedekkel ezelőtt is tanultuk az iskolában is, meg az egyetemen különösen, de nem működnek, vagy ki se próbálják őket. Tehát nem tudom, de én nem a tárgyakat és nem az eszközöket hibáztatnám ezért. Ugyanakkor csak azért, és akkor visszatérve a mászkra, a nagy problémávám fel az emberrel egyébként ez tényleg, hogy a célt nem jól választja meg. Ezeket a részcélokat, hogy most elektromos autó, annak tényleg nagy haszna van, oké. Meg hát már mások is az előző évtizedekben vagy évszázadban gondolkodtak ezen. Akkor elmegyünk a Marsra. Ne menjünk el a Marsra, menjünk el Afrikába, jó, és nézzük meg, hogy miért kell onnan elmenni az embereknek, mert az életfeltételek nincsenek meg, mert nem tudnak olyan mély kutat ásni, hogy onnan víz jöjjön fel. Erre kellene költeni. Számtalan megoldás lenne már arra, hogy vízhez jussanak azok az emberek, és ott maradhassanak a lakóhelyükön, de nincs pénz. Hát azt a rengeteg pénzt, amit ő a technológiai iparban megszerzett, azt, ennek egy részét például lehetne ilyenre fordítani, de ne ő egyedül, mert nem Elon Musk vagyonának kell megmentenie a Földet, hanem a hozzá hasonló nagy vagyonnal rendelkező embereknek. És ilyen hétköznapi földhöz ragadt földi problémákat meg lehetne oldani. Ne a Marsra akarjunk menni. Az olyan, mint egy gyereknek a kis játékautója, amit 10 évesen, vagy nem tudom mikor otthon. Én is gyűjtöttem egy boxot még lánylétemre, meg autókvartettel játszottam, meg hasonlókkal. Az egy életkori dolog. A fiúk is avval játszottak a környéken, és akkor természetesen én is fiúsítva lettem, és én is avval játszottam. Na de nem most 40 évesen, vagy hány éves, vagy akár 50 évesen, vagy 30 évesen, mindegy. Ez már a felnőtt világ, itt nem ilyennel kellene játszadozni. Mit vinne el a Marsra szerinted? Vagy akik ezt olyan nagy tapsúlyarral fogadják, mit vinnének el? Az összeférhetetlenséget, a háborúskodást, az alkalmazkodás képtelenségét, vagyis az alkalmazkodásra való képtelenséget. Miket vinne, és még sorolhatnék néhány nem túl vonzó emberi jellemzőt és tulajdonságot. Ezt akarják oda elvinni, más lesz ott az ember, hogyha ott generálnak majd vizet, meg lemennek akár a föld alá, illetve ott nem is tudom, hogy minek kell majd a Marson nevezni, a Mars alá lemennek. Tehát annak mi értelme van? Az kísérlet, oké. És akkor mi van? Fölment az ember a világűrbe. Itt vannak az űrállomások, illetve egy nagy űrállomás fölöttünk. És akkor most mi van? Fönn vannak a mesterséges holdak, lelövik egymás mesterséges holdjait, nem ez történik? Csak nem ebben kezdődnek a nagy hírek, ezzel időnként ilyesmivel lebuknak, leginkább a kínaiak szeretik lelövögetni ugye az adatholdakat, vagy mindegy, hogy milyen célt szolgálnak, mert katonai objektumnak nevezik, és, és akkor ennek így mi értelme van? Mi lesz a Marson? Oda viszik a fegyvereket is, vagy azt azért nem? Ott még a kézi erő, meg az fog játszani? Hát nem lesz más az ember. Miközben itt vannak milliárdok, akik szomjaznak. És akkor ez csak a hétköznapi, hogy nincs víz. És ezek az emberek igenis el fognak indulni éjszakra. Megjegyzem, ahogy elnézem a Kárpát-medencét, ezzel a klímaproblémával mi is el fogunk indulni előbb-utóbb éjszakra, mert ez rettenetes, amilyen képet az Alföld mutat. És előbb-utóbb a Dunántúlra is sor kerül majd. Tehát mi is tovább fogunk menni éjszakra, mert növényi kultúrát kell telepítenünk, valószínűleg egy újat, vizet kell, nem tudunk vizet fakasztani olyan egyszerűen, és ugyanezt akarják az afrikaiak is. Meg hova menjenek? Nem oldalt mennek el majd Ausztráliába, mert ott ugyanebben küzdenek, ugye, Ausztráliában, hanem jönnek egyenesen föl északra. Erre kellene megoldást találni, és ebbe kellene pénzt fektetni. Gondolom én. Tehát nekem ez a problémám az Elon Musk félékkel.
hogy olyan célért kellene csatasorba állítani az erőforrásokat, pénzt is beleértve, a karizmájából és a tömegkommunikációban való szereplései által a személyes hitelességét akartam mondani, valamennyi még biztos van neki, olyan cél, aminek haszna van is az ember érdekében. Nem minden ember képes arra a földön ma, hogy megmentse önmagát. Ha ezt ebben a nyugati világban, amiben mi is létezünk Európában, Észak-Amerikában például, ha ott nem teszik meg az emberek, akkor magukra vessenek. Mert minden adottság megvan hozzá, és még a szellemi érettség is, gondolná az ember, az is megvan hozzá. De a Föld milliárdjainak nagyobb része nem is, hogy a szellemiekkel, meg az igényességgel, de más környezeti feltételekkel és eszközökkel nem rendelkeznek. És megjegyzem, ha már erről beszélünk, nézzük a digitalizációt, az egyetlen kommunikációs lehetőség számukra, az például az internetes alternatívák, mert nem földi vezetékekről van szó, amiken keresztül az egyetlen kommunikációs lehetőség, hogy egymást elérjék, hogy tanuljanak, hogy banki ügyeket intézzenek, hogy nem tudom, távol lévőkkel, valami fajta nexust, a hivatalos helyeket is beleértve, hogy így tartsanak fenn, azt például a digitalizáció hozta. Akkor tessék több mesterséges holdat az ilyen területek fölé fölengedni, és engedni, hogy az adatcsatornákat tudják használni. És nem magánemberek, mint a Musk, és nem engedni, hogy leállítson egy internet szolgáltatást, amikor egy ország és az emberek az életükért küzdenek. És egyszer csak azt mondja, hogy hát nem, mert szerinte az nincs pariban az a cél, nincs paritásban nem tudom én, az eszköz használatával, különben is övé az eszköz, leállítja a szolgáltatást. És a világ napirendre tért fölötte, nézd meg. Jó, hát akkor volt egy kis purpárni a sajtóban. Azért ilyet nem lehet. És hol van ilyenkor az amerikai állam, amelynek igenis megvannak arra a lehetőségei, hogyha nemzeti érdek ezt kívánja, akkor beavatkozzon. Ahogy elrekvirálták a CNN felvételeit, amikor a kuwaiti harcoknál olyan felvételek kerültek, vagy készültek, a birtokukban voltak, amelyek ártott volna az Egyesült Államok hadműveleteinek, semmit nem kérdeztek, elvették. Nem látod azóta se, hogy beperelte a CNN hazáját. És akkor még néhány egyebet el lehet mondani, ami teljesen logikus, tehát ilyenkor nincs szó a média szabadságáról, hanem a nemzeti érdekről van szó. Más kérdés, hogy ezt is lehet rosszra használni. Hát ez már így messzebbre vezet, de hogyha a digitalizáció áldásairól beszélünk, akkor az valami ilyesmi körül van. Ezt egyféleképpen lehet, ha eszközként fogjuk fel. Az nem egy olyan adottság, amit be kell építeni a keretekbe. Nem, most ez van. Aztán az is lehet, hogy 2 évtized múlva, de az is lehet, hogy jövőre, vagy valahol már ez kész van, holografikusan fogunk létezni. Mit tudom én, mi ki sem mozdulunk, nekünk Hawaii van minden pillanatban ott, ahol éppen vagyunk, és egyébként pedig valamilyen alakunk, figuránk valamilyen más formában vesz részt a közösségi életbe. Na ez legalább olyan fantazmagória, mint a te kapszulád, amire ugye itt már céloztunk, hogy van egy ilyen gondolatod, meg is írtad valahol, hogy beköltözöl egy ilyen kapszulába, ott teljesen komfortos minden, és akkor jön a kisfiad, és megkérdezi, hogy és akkor ki jössze néha, hogy a családi életet éljetek egymással. Szóval azért az is valahol Gellert kaphat, hol? A humánumnál, az emberi szempontoknál. Szóval nagyon nehéz dolog ez. Ennyi minden gondolatot indított el például ez a könyv, benned is, bennünk is, nem is tárgyaltuk itt ki az összeset. Ha más nem, ezért, de másért is, az értékeiért érdemes elolvasni. Úgyhogy én mindenkinek ajánlom. E-book
változatban is kapható, ugye ez a te kedvenc formát, nekem nem változott a véleményem, hogy ami könyv, az ez, ami ki van nyomtatva, de persze az a forma is, a könyv is fontos e-book változatban, tehát úgy is el lehet olvasni. Ajánlom mindenkinek. És köszönöm szépen, hogy meghallgattatok bennünket.